Nos, hallgassuk meg termék. a termék és a termékmenedzser Termékmenedzser minőségi eszközről. minőségi eszközről egy úgynevezett egy gyönyörű 28 méteres kábel segítség. Ami iPhone kompatibilis. iPhone kompatibilis a kábel, és ez a gyári kábel egyébként? gyári kábel, egy gyönyörű szép Apple dizájnos fehér kábel. Nem rövid, tehát Semmiképp. Arról a gépről is lehetne a zene. 40 négyzetméteres nappalival is tökéletesen használta termék, úgyhogy az iPod Touch az a szobának az egyik végében, és a hangszóró pedig a másik végében helyezkedik. vajon ad is olyan hangzást, hogy ez élvezhető ebben a formában? Ugye kiderítjük, és hangerőt növeltünk, illetve megpróbáljuk az érintésérzéket hangerőszabályzónak a funkcióit kihasználni. Mi a maga méretéhez képest egész? Az a baj, hogy videóban felvételével, hogy Recsegni fog a mély hang, majd valószínűleg Tömörítve lesz a meg mikrofonnak. ha más valaki nem ilyen hallgatja, ez a reklámozzák a Sony Bravia TV-t, reklámfilm, hogy milyen jó szép színes, de én a szutyok tévében nézem azt a színt, tehát és Akkor a sugárzó kapott egy ilyen gyönyörű hurkot alul, egy kis mesteri dizájn, és az zamogás, ez semmi igazából funkcionalitása nincsen, csak szép akkor a hangszóró. Így néz ki a mély nyomó rész a hátulról. Szokásos ilyen formás csatlakozók vannak, vagy már erről leszokott a... Igen, erről már leszokott. Már nem is színes, mint régen, az amerikai gyerekeknek szánt változatban. Ugye a szokásos filmben az kicsit hangos lett, de abszolút. Itt a Semmit nem lehet hallani, szokásos métereket. Isten, ennyire elavult poén. ezt már 2008-ban is elsütöttük az első ilyen felvételnél, Vagy és 2006-ban inkább. akkor is szar volt. Ezt természetesen kifütyüljük. Szóval kellemes fogású, szép kivitelezésű portméterek itt találhatók a mély nyomónak az elején. Ugye az egyik a mély hangok szabályozására szolgál. Köztes állapotnál van egy kis mélyedés, ahol megakad maga a portméter.